kiállítás koncepciójának a kialakításakor több szempontot is figyelembe vettünk. Egyrészt voltak a nagyon fontos művészegyéniségek, akik olyan iskolát teremtettek, olyan stílust teremtettek, amelyet érdemes volt a gyűjtemény műtárgyain keresztül bemutatni. Ez a németalföldi festészeti gyűjteményre is érvényes, tehát az a terem, ahol most állunk, az Rubensnek és iskolájának van szentelve, illetve a következő terem, amelybe belátunk, az pedig Rembrandtnak, tehát hogy a déli Németalföld és az északi Németalföld legnagyobb alkotóinak és fénykörének a bemutatására törekedtünk, illetve vannak olyan termek és kabinetek, amelyek a korra jellemző műfajspecifikusan mutatnak be a gyűjteményből tárgyakat, tehát van nagy portrétermünk, nagy csendélettermünk és nagy tájképtermünk. Külön termet kapott a Carracci által megteremtett klasszicizáló barokk irányzat, illetve a korabarokk festészet. Először az állandó kiállításaink történetében a caravaggista művészek műveit egy egységbe állítottuk ki. Itt spanyol, flamand, holland, itáliai művészek művei egyaránt szerepelnek. Az olasz részben a legnagyobb teremben kaptak helyet az érett barokk művészek művei. Ekkora már az összes itáliai festészeti centrumban, úgy mint Nápolyban, Genovában, Velencében, Firenzében gazdag festészeti élet zajlott. Különösen gazdag az ide vonatkozó anyaga a régi képtárnak. A korábbi állandó kiállításokhoz képest műfajilag is nagyobb gazdagságban és darabszámban is bővebben tudjuk bemutatni az olasz barokk festészetet. Rengeteg kép származik az Esterházy gyűjteményből, ők nagyon nagy előszeretettel vásárolták a 17. századi itáliai tárgyakat, de a Pirker gyűjteményből is, főleg a velencei képek közül jó pár származik onnan, és Pálffy János gróf gyűjteményéből. Aztán a háború után jó néhány jelentős vásárlás is volt, sőt az elmúlt években is számos jelentős hiánypótló művel gazdagodott a gyűjtemény. Annak idején, amikor 1865-ben az Esterházy gyűjtemény Budapestre jött, és a Magyar Tudományos Akadémia épületében volt kiállítva, ott is egymás mellett voltak kiállítva a flamand és holland alkotások. Tehát tulajdonképpen ezeknek a hermetikus szeparációjával én nem nagyon értettem egyet, ezt így sokkal életszerűbbnek érzem. Közösen mutatjuk be a holland és flamand alkotásokat, aminek én nagyon-nagyon örülök. Nagyon jó arra is, hogy összehasonlítsuk. Meglássuk a hasonlóságokat és a különbségeket, és ez sokkal jobban működik akkor, és erre sokkal több lehetőség van akkor, hogyha ezek a művek egymás közt vannak kiállítva. Külön kabinetben láthatók a déli iskolák csendéletei, a spanyol, itália és francia csendéletanyagunk. Erre se volt a korábbi rendezésekben példa, sőt nem is igazán volt arra mód, hogy az itáliai csendéletanyagunkból bármit is bemutassunk, úgyhogy ez is egy olyan műfaji újdonság, amely az előző állandó kiállításokhoz képest egy nagy változás. Az Iparművészeti Múzeum műtárgyaiból, illetve a múzeum régi szoborgyűjteményének a tárgyaiból válogattunk alkotásokat, amelyek egyrészt nagyon jól megmutatják, hogy más műfajokban esetleg ugyanazt a témát hogyan ábrázolták, hogy ezek mennyire erősítik egymást, mennyire fel lehet fedezni a párhuzamokat, a stiláris hasonlóságokat a különböző műfajokban. Másrészt olyan érdekességeket is meg lehet mutatni, például az Iparművészeti Múzeum alkotásaival, hogy olyan tárgyak, amelyek például hólyagos serleg, amelyeket ábrázolnak bizonyos festményeken, bizonyos csendéleteken, azok valóban így néztek ki, ezekből vannak, hála Istennek, megmaradt példányok, és ezeket egymás mellett meg lehet tekinteni.